vagyok, IT Szabi vagyok. Sziasztok, én vagyok Gyula X. Én meg Drangos vagyok, Gyula Hunterje. Ez itt pedig a Let's Play, amiben bemutatjuk, hogy kell nekifogni a Minecraftnak. Ja, és mi vagyunk a tökfejek. Más néven a halálos széket igányok. Leírok. Na, én eddig leveszem ezt a sapkámat. Én is. Bekraftolom izének magnak. Hogy be lehet? Ja, tényleg be lehet, de durva. Nem is tudtam. Nem, mindegy. Aztán vágjon fát. Józsi módra. Én is fát vágok. Hallatszik. Én jutok földet. Na, bebasz. Pacal, az nem palac. Nem pacalt akartam mondani, malacot. Ja. Hát nem sikerült. Legény. Na, nekem ez belogó. Nekem is most kicsit. Na, de hol legyen a házunk? Ide rakom a izét. Hát valakinek ki kéne hozni. Nem tudom, itt a domba. De addig elmegyek bányászni, mert itt a domba. Valamelyik jöjj, segítsen, mert nem tudok kijönni. Jól bevaggolt a fa. Te mit csinálsz? Nem tudok kijönni, hát nem tudok. Kiütök valamit, és visszamegy. De attól muszáj gyökerek. Visszamegy. Na jó, kijöttem. Na, Mit csinálsz közben? Adod az oppokat? Hát ha nem tudja kiütni, akkor próbáltam önnek jobbot elcseszteni. Fogadjunk, hogy egybe vasra bukkanok? Szevasz. Majdnem megmutattalak. De Gyula, te mit csinálsz, gombászol? Dehogy kereslek titeket. Itt voltam mögötte, és te mész előre. Hát ilyen vagyok ki. A domb oldalán vagyunk, ahol kivágtuk azt a rohadt fát. De én is futkorászok tovább. Az. Futkorászol. Na, ütök fát, mindegy. Túl kell vegyek a hülyegedet. Mert? Döglik be. Az már vagy 8 éves. Azt a durva, az jó régi hallod-e? Ja. Szereted a régi dolgokat. Én szeretem, de tényleg 8 éves, amikor 4 éves voltam. 12-ből 4-et az 8, igen, akkor 8 éve, hogy meg volt. Szépen jó hangosan kiszámoltad, hallod? Én hallottál? Nem, süketek vagyunk, nem hallottuk. Hát jó, hogy hallott. Van gyuszifa. Szedek gyuszifát. Inkább kolca egyél. Nekem már van Szemet. 8 fám. Ételem De nincs. nekem nincs kollom. Még. Nekem ételem sincs. Tök mindegy, az még rájön. Mi 3 kő? Jó van. Na, valamelyik tud adni ételt. De nincs még senkinek. Az van. Bakker, megint elmentetek, és megint nem kaplak. De ember, hol barangolszál? Fent fát vágok. De minek mész el olyan messzire? Mindegy, oda megy a crafting table. Na jó, látlak. Csinálhatod. Itt van. Kéne formon Szafta valakinek? poncsi. Szeva Tóni. Jaj. Na, kinek Tudsz adjam adni most? 3 csákányt? 3. Csákán. Csinálj. Vagy nem csákányt, hanem 3 követ. Szedd ki. Valamelyiknek adjak fát. Hát hozd be ide házunkba. Betettem. 11 fát.
A csákányt elvertem? A facsákányt? Vegyed. Itt. Itt van pár malac. Ja. Te hol vagy? A mezőn. Mi az? Ez az disznó. Tényleg, én is kell is Az ne hülye pakuljatok, hanem nézzétek meg, van például, nehogy csináljátok, hogy van már csont a chestbe, és ti a csont mellé egy másik helyre pakoltok csontot. Disznóka. Disznó, megöllek. Nem tudom megölni. Én igen. Két És hát futott. futál. Megy be aranyvadászatra. No, most nem tudom már nőni. Meg, most, valamelyik segít megölni ezt a hülye disznót. Csak Na, nem ez megölni kifeküdt. disznót. Aha. Kifeküdt, nem kaptam ételt. Hát van ilyen is. Kapja be. Fekete bárány az értékes. Jack úgy tiszik a fekete bárány. Melyik én is mellé. Na, yes, Ó, megvan a Isten, hús. mi volt? Van egy ágyra való gyapjú. Na, megettem a hús, kaptam egy életet pluszból. De ne edd még meg a hús. És kaptam saplinget, kinek adja. Senkinek. Tosd, ültesd el. Hova? Nézzek, hol ilyen sík terület oda. Hát én ültetem éppen a vakatrámba. Ha, Egy lesz itt, egy lesz ott. Egy lesz itt. Balázsik, hogy ide is tegyünk. Persze, el vannak Gyula, ültetve. nem csinálunk ágyat, jó? Ajtval én ne nagyon rakjál szeplinget. Jó, akkor én majd nézem. Utalérek te, jöjj. Bakker Na, pont van azt hívtak. mondja 7 izénk, még kéne 2. De Nem mi? kaptál vasat? Nem Ide akartam ástam be. bárányokat kinyírni. Hoppá, esteledik. Még kéne egy darab gyapjú. Nekem négy darab husika, hogy egyek. Nekem még teli van majdnem az életem, amit Hú, akartam. itt mennyi bárány van. Na, én bejöttem a kuckóba. Nem, Meg van, nagyobb, maradj ott, hallod? meg nagyobb bicsam. Bővíts, de maradj ott. Tessék? Maradj. Melyik ilyen dombos helyekkel megnézem, háta van itt valahol koál. Na, addig elcseszem. Vagy szerintem menjünk aludni, mivel megvan a gyapjú. Kicsit csalok. Még. Tépésztem. Na gyertek, már van ágy, de ne csalja. Az a baj, nem tudok futni, már megint. Várjunk csak. Na, eltörött a csákányom. Csinálok én nekünk szenet. Én addig itt Ja, pont fordítva. Ja, nem, na. Hülye vagyok. A mély van rendes fal. Ja. Hát én hoztam 11 rendes fát. És abból lehet szenet csinálni a rendes fából. Igen. Igen. Azt csinálom. Valakinek van húsa. Csinálok én is egy csákát. Na, Nekem van 12 húsom, azt majd beelégethetjük. Szóval csináljunk ajtót. Valaki... Elveszek 2 követ. Nem kell meg a crafting table. na gyertek, Hova? aludni. Jó, én alszok középen. Én az ajtó felül meg akarok zombikkal bonyozni. Jó, akkor én Gyula, én feküdj már az a ágyba. legmásik. Várj, mindjárt, csak csinálj meg még a csalányt. Mindjárt jövök. Gyere már! Úgy néz ki, így fekszek 10 percet. Hát Mennyi akar. ideje megy a videó? 9,5 percet. És még mindig nem csináltunk semmit. Ez az, Gyula, gyere már az ágyba! Jó, na csak csináltam 2 csákát. Feküdj mellém, gyere! Jövök én is. Na jó, addig én felállok. Én megyek lefeküdni. De basszus kulcs! És Tony, te hol lettél?
Én leraktam pár fákját. Hogy gyere már vissza. Valamelyikőtöknek van étele, vagy még nincs? Gyertek már aludni. Halljátok? Gyerünk, hap. Na jó, vaj. Jó, na jön, csak kisütöm a kajámat, már éhes vagyok. Tök mindegy, gyere már aludni. Na, én Vagy refeküdt. fél húsival. És tök mindegy, nem? Nekem 4 húsim le van jöve, hogy Le van jövve. Nekem csak 2,5. a jó tehetem meg utoljára az almát. Na, mi? Szállj már le rólam. Na feküdjetek már le. Én neked kéne lefeküdnöd. Ki? Te. Aja. Én alszok. Tón, az mind a ketten fekete. Feküdj már le. Jó, na csak lerakott pár fákját. Jaj, Tóni. Na jó. Egy lefekvés melyik- soha nem tartod még ilyen sokáig. Oh, úristen. Na, bele vagyok bújva, hé. Na, jó. Gyulába bújtam. Jó. Már nem. Elkezdem. Elkitett lehús. Nem. Ne gyertek ki, mert elég nagy horda van ki. Hoppá. De milyen? Az az 5 szenet, amit majd ki fogok égetni, ne vedd el, jó? Na, Tóni, kint mi van? Kéne csont, úgyhogy én megyek vadászni. Csontira. Na, basszus, hogy se követ. Hú, úgyhogy visszamegyek. Amire azért megnézem a másik felén is. Kinek írtak a Skype-on? Nekem. Az meg Creeper! Bassz, 3-szor is. De ember. Nem tudok bemenni. Gyula, nem tud egy kicsit izélni a csúcsbeszédet? Hát jó, de Creeper volt. És akkor mi van? Van ételed? Jó, kiégetek 12 húst. Én tudok adni egy pókszemet, akár. Na, Az- de megint írtak fel. Gratulálok, ha megeszed. Én megeszem. Tessék. Nyomorég. Hát te. De nekem nem kell szeppi, menj innen hozzá. Nekem sem. De miért adtam neked? Gyula kivágott egy fát, egy csomó szeplingit. Gyere Gyula, itt egy virág neked. Az most mit csináljak? Csinálj virág. Add vissza. Add oda. Tessék. De van ételed? Ott van, ott égetem. Jó. Adok, gyere, hol vagy, ott van. Itt vagyok, de legalább kettőt. Ó, Tóni. Na, elszedte tőlem ez az egészet. Tessék. Hát 2 adjál, én olyan éhes vagyok. Kész az izénk, virágunk. Tök szépen. Még egyet adjál, Léci, Tóni. Pillanat. Megeszem a kezedből. Segítség, Gyula megeszi a kezem. Elütette a virágot. Szép. Na, tök jó, nem? Na, ne lögdössél. Gyomláljuk Mindegy, ki. elveszek egy. Ki kéne szélesíteni a házunkat, nem? Igen, én kiszélesítem. De már refele. Az ágyak fel, jó, arra hátra valahol. Itt egy Enderman. Hátrafele? Ja. Na, engem kidobott. Jövök. Lassan foghatom neki a második része. Ja, szerintem most lesz vége, jó? Várat, én még jöjjek fel. Na, köszönjön el mindenki szépen. Na, hellosztok. Adjon Isten jó napot. Sziasztok! Adjon Isten jó napot. Vége.